nem minden igaz, ami megfogalmazódik bennünk. És mindezt úgy közli velünk, mintha ezek tények lennének. Abszolút megdönthetetlen tények. De miért csinálja ezt velünk az elménk? Sziasztok! Ez a Mentál Tréning videósorozatom. Én Nagy Gyöngyi vagyok, pszichológus, sportpszichológus és mentáltréner. De nem is a címkék a fontosak, hanem az, hogy szeretek nyitott szemmel járni a világban, újabb és újabb tapasztalatokat szerezni, új dolgokat tanulni, tőletek is sokat tanulok, és most szeretném mindezt megosztani veletek is. Úgyhogy tartsatok velem! Ennek a videónak azt a munkacímet adtam, hogy elhiszel-e mindent, amit az elméd mond, vagyis kognitív torzítások. Ez nem hangzik így elsőre túl jól, de egy nagyon egyszerű dologról van szó. Arról, hogy nem minden igaz, ami megfogalmazódik bennünk. Az elménk torzít, néha felnagyít, általánosít, katasztrofizál, megírja előre a kudarc forgatókönyvét, de ellenkezőleg lehet, hogy mindent rózsaszínbe tüntet föl. És mindezt úgy közli velünk, mintha ezek tények lennének. Abszolút megdönthetetlen tények. De miért csinálja ezt velünk az elménk? Arról már beszéltünk, hogy védelmi funkciója van, tehát hogy az elménk túlélésre játszik, de emellett nagyon gazdaságosan működik. Szereti a megszokottat, a régi sémákat, mindazt, amit már begyakoroltunk. És ez hasznos, mert felgyorsítja a folyamatokat, leegyszerűsíti a döntéseket. De van egy ára, hogy nem feltétlenül igaz az, amit gondolunk, hanem inkább a belső értelmezésünket látjuk. És akkor nézzünk most rá konkrétan is, hogy mik ezek a kognitív torzítások. Vegyünk egy példát. Ez lehet egy elszúrt vizsga, de lehet egy gyengébben sikerült verseny, vagy az is lehet, hogy egy munkahelyen egy feladattal megbíznak, és hát nem sikerül olyan jól teljesítened. És akkor megjelenhet valami ilyesmi benned, egy ilyen gondolatfolyam, hogy engem most mindenki leírt, mindenki látja, hogy tehetségtelen vagyok, hogy képtelen vagyok, hogy egy lúzer vagyok, és az eddigi sikereim a véletlennek tudhatók be. Ebben olyan 4 gondolati torzítást is felfedezhetünk. Van egy túláltalánosítás, egy gondolatolvasás, egy fekete-fehérbe való gondolkodás, és egy ilyen szelektív okozati viszony. Vegyük sorba ezeket. Először is túláltalánosítás. Mindenki leírt engem, mindenki azt gondolja, hogy. Erről már beszéltünk, hogy a soha, mindig, mindent, semmit, szavak ritkán fedik le a teljes valóságot. Tehát egy ilyen mondat, hogy nekem soha semmi nem sikerül, vagy a fontos pillanatokban mindig elrontom. Hát ez azért ritkán fedi le teljesen a valóságot. Nézzünk meg a második torzítást, a gondolatolvasás. Hogy mi tudni véljük, ezt szinte biztosra vesszük, hogy más mit gondol. Aztán lehet, hogy csak valami kis jelből következtetünk tévesen. A következő a fekete-fehér gondolkodás, ezt szaknyelven dihotom gondolkodásnak is nevezzük. Az a lényeg, hogy itt 2 szélső kategóriában tudunk gondolkodni, tehát vagy az egyik igaz, vagy a másik. Nincs középső, nincs a szürke 50 árnyalata. Vagy tehetséges vagyok, vagy nem. Ha nem nyerek meg valamit, akkor vesztes vagyok. Ha nem azt nyújtom, amit elvárnak tőlem, akkor nem vagyok értékes. Egy gyengébb nap az nem tudja felülírni az egész eddigi pályafutásodat. Igen, vannak gyengébben sikerült versenyek, vannak rosszabb teljesítményeid, rosszabb napjaid, de hogy ez nem mondja ki, hogy te összességében ki vagy mi a te értéked. És a negyedik, az utolsó kognitív torzítás, amire itt kitérnék, ez a szelektív magyarázatadás, szelektív attribúció, így is nevezzük szaknyelven. Vagy hogy szelektíven állapítjuk meg az okokat. Például a sikert azt véletlennek, vagy a külső körülményeknek tulajdonítjuk, de a kudarcot az persze a saját képességeinknek, vagy a mi belső tulajdonságainknak. Tehát azért nyertem, mert szerencsém volt. Vagy azért vesztettem, mert fejben gyenge vagyok. Ez egy nagyon alattomos torzítás, mert hogy kívülről még szerénységnek is tűnhet, de belül azért úgy le tudja rombolni az önbizalmat. És persze ennek a fordítottja is igaz, amikor
a sikert valaki önmagának tulajdonítja, de mindenki más hibás akkor, hogyha nem úgy sikerül, ahogy szerettem volna. Ez ugyanúgy torzítás. Mert lehet, hogy pillanatnyilag most megvédi az egómat, de hosszú távon akadályozza a fejlődésemet. És a cél nem az, hogy minden helyzetben pozitívan fogalmazzál, hanem a cél az, hogy pontosan fogalmazz, hogy maradj a valóságnál. Ezek a kognitív torzítások, amelyeket itt bemutattam, vagy ezek a példák, ezek durva torzítások voltak, elismerem, szemléltetésnek megfeleltek. De az elménk sokkal finomabban is be tud csapni. Például a szövetségi kapitány felhúzza a szemöldökét, vagy a főnökön felhúzza a szemöldökét, és én ezt rögtön magamra veszem. Főleg, ha én elégedetlen vagyok magammal. Ezek azok a finom csapdák, amik sokkal többször előfordulnak, mint az ilyen durva torzítások, hogy egy lúzer vagyok. És nem akarom most felsorolni a legtöbb ilyen kognitív torzítást, inkább készítek ezekből egy táblázatot, és belinkelem ide a videó alá, és akkor otthon át tudjátok nézni. Ami viszont előbb kicsúszott a számon, azt mondtam, hogy ha elégedetlen vagy magaddal, és felhasználom ezt a mondatot, ezt a példát arra, hogy egy külön torzításról beszéljek, a címkézésről. Akár magadra vonatkoztatod ezt, akár másra. A címkézés ez a kognitív torzításoknak, vagy a gondolati torzításoknak egy speciális esete, ami nagyon romboló tud lenni. Nézzünk rá, hogy miről szól ez. A címkézés arra vonatkozik, amikor nem a tettekre, hanem az egész személyre mondasz ki valamit. Tehát nem azt mondod, hogy ez a verseny most gyengén sikerült, hanem azt mondod, hogy gyenge vagyok, én gyenge vagyok. Vagy nem azt mondod, hogy hát ezt a helyzetet most kicsit rosszabbul kezeltem, hanem azt mondod, hogy hát én ilyen lúzer vagyok, én ilyen vagyok. És ez egy óriási különbség. Mert az első mondattal tudsz dolgozni, de a második mondat az bezár, korlátoz, beszűkít. Tehát ha azt mondod, hogy ezt a versenyt most nem jól kezeltem, akkor meg lehet nézni, hogy pontosan mi történt, hol csúsztak el a dolgok, vagy mire figyelhetek a legközelebb, milyen eszközöm van rá. De ha azt mondod, hogy én gyenge vagyok, akkor ott nehéz fejlődési irányt találni. Szóval az már nem elemzés, az már egy ítélet. És ugyanígy másokra is vonatkozik. Ha azt mondod, hogy önző vagy, hát akkor a másik nagy eséllyel ott védekezni fog. De ha azt mondod, hogy ezen a meccsen elég kevés paszt adtál a többieknek, ez már egy konkrét helyzet, amivel lehet kezdeni valamit. De hogyha azt mondod a másiknak, hogy hát te bunkó vagy, hát bocsánat kifejezésért, de akkor ő vissza fog támadni. De hogyha azt mondod neki, hogy rosszul esett, amit most mondtál, akkor itt csak arról beszélsz, ahogy te megélted a helyzetet, a saját érzelmeidről beszélsz. És akkor már azzal lehet kezdeni valamit, de főleg a másik ilyenkor nem fog visszatámadni. Tehát egy nagyon fontos alapelv, hogy a személy helyett a viselkedésre tegyél megjegyzést, akár magadról van szó, akár másokról. És most elérkeztünk a videó legfontosabb részéhez, hogy hogyan dolgozz ezekkel a kognitív torzításokkal. Ha egy helyzetben kellemetlenül érzed magad, van egy rossz érzésed, akkor tegyél fel magadnak 3 kérdést. Az első, biztos, hogy igaz ez? Abszolút tényként kezelhető ez a szitu. 2. Van-e más magyarázat? Lehet ezt másképp is látni. És 3. Mi történne akkor, mi változna akkor, ha másképp néznék rá erre a helyzetre? Vegyük sorba a 3 kérdést. Az első kérdés. Biztosan igaz-e ez a gondolat? Itt nem az a kérdés, hogy hát úgy érzésre igaznak tűnik-e, hanem az, hogy ezt tényleg kezelhetjük-e bizonyított tényként. A második kérdés. Van-e más magyarázat? Értelmezhetem-e másképp ezt a helyzetet? Itt talán a legfontosabb, amit tehetünk, hogy ne az egész teljesítményt nézzük meg. Lehet, hogy annak voltak olyan részei, amik valóban kifogásolhatók, de voltak olyan részei is, ami jó, ami elfogadható, ami tovább visz. Nézzünk rá a harmadik kérdésre. Mi lenne, ha másképp látnám a helyzetet? Mi változna akkor? És innen indul meg a fejlődés.
Itt torzításmentesen nézek rá arra a helyzetre, megtanulom torzításmentesen kezelni a helyzetet, észreveszem, hogy milyen irányba szoktam torzítani, akkor már tudok szemléletmódot váltani. Rájövök, hogy hol vannak a kritikus pontjaim, merrefele torzítok, hol vagyok szelektív. És akkor innen lehet tovább lépni. Innen jön a fejlődés. És befejezésképpen, ahogy mindig is szoktuk, ez a gyakorlat otthonra. Kezd el felismerni, hogy hol torzítasz, milyen irányba torzítasz, vedd észre, légy tudatos, és dolgozz magadon. Hajrá! A videóból a legfontosabb tartalmakról készítettem egy rövid összefoglalót, ahol pontokba szedtem a legfontosabb infókat. A linket megtaláljátok itt a videó alatt. Sziasztok!